kívánok a hallgatóknak! Ez a Szabad a pálya adása, benne a múltunk, a Politika Történeti Intézet folyóiratának beszélgetése. Egri Gábor vagyok, a múltunk szerkesztője, az intézet tudományos osztályának vezetője. Beszélgető társaim Barta Eszter, történész szociológus, a munkástörténet elismert kutatója, és Barta Ákos történész, az MTA Történettudományi Intézet posztdoktori ösztöndíjasa. A Politika Történeti Intézet és a Magyarország Felfedezési Alapítvány szerdán, május 11-én rendezett egésznapos konferenciát a szociográfiáról, ahol mindketten előadtak. Ma este pedig erről fogunk beszélgetni. Köszöntelek benneteket. Köszöntjük mi is a hallgatókat. Szintén. A szociográfia egyfelől nyilvánvalóan közismert téma, a legtöbb ember ma még azért Magyarországon legalábbis hallott szociográfiákról, és szerencsére nagyon sokan olvastak. Noha, ez is szóba kerül majd, talán nem egészen ugyanaz a recepciója a szociográfiának, mint akár 80 évvel ezelőtt volt, akár 30 évvel ezelőtt. Ahhoz azonban, hogy elkezdjük ezt a beszélgetést, talán mégiscsak azzal kellene először arról kellene szólnunk, hogy mi is a szociográfiának nyilvánvalóan esetleg változó meghatározása. Hát ez egy nagyon nehéz kérdés, hiszen ismerünk olyan megközelítéseket, melyek egészen Homéroszig visszavezetik a szociográfiát, magyar viszonylatban Tinódi Lantos Sebestyénig, de legalábbis a 18. századig, Bél Mátyásig, Tesedik Sámuelig vagy Berzevicig. Azonban abban nagyjából konszenzus van a kutatók között, hogy az a szociográfia, amit mai értelemben használunk, az Magyarországon a 20. század elején kezdődött, Nyugat-Európában pedig közel egy évszázaddal korábban, és hát ugye az első kiinduló pont az ugye Auguste Comte-nak a munkássága, de ekkor még maga a megközelítés az nem leíró jellegű volt, hanem logos, tehát ez tulajdonképpen szociológiának tekinthető, és több mint 5 évtizednek kellett eltelnie, míg elsősorban Ferdinand Tönnies és Rudolf Steinmetz munkásságának köszönhetően ez egyfajta leíró jellegű tudományszakká vált, melynek hát egymondatos definícióját talán úgy adhatjuk meg, és ezt ők is így tették közé a korban, hogy a társadalom leírása minden eszközzel, és itt a hangsúlya minden eszközön van, a pedagógiától, a történettudományon, a közgazdaságtudományon át, egészen a fogalmilag ekkor önállósuló szépirodalomtudományig rendkívül tág a játéktér, és azt a játékteret alaposan be is játszották, úgymond a korszakban, és később is. Innen eredeztethető nyilván az a véget nem érő vita, ami azóta is folyik a szociográfusok és a kutatók között, hogy mi is tulajdonképpen a legitim szociográfia. Ugye szó esett a szociológia és a szociográfia, illetve a tudományos kutatás és a szociográfia viszonyáról, és ez érdemes még azt megemlíteni, hogy különösen a klasszikus nagy szociográfiák szerzői Magyarországon ugye olyan személyiségek, akik esetében irodalmi munkásságról is beszéltünk a szó klasszikus és szó szerint irodalmi értelmében, tehát nem a 90-es években elhíresült irodalmi munkásság formájában. Ami felveti ezt a problémát, és ez talán az Eszter által sokkal jobban ismert 70-es, 80-as évekre, vagy akár a jelenkori ilyen típusúnak tekinthető kutatásokra érvényes, hogy mi a szociológia, szociográfia viszonya, igaz-e az, hogy a szociográfia bizonyos értelemben kényszer szülte lehet mondjuk a 70-es években a tudománnyal szembeni elvárások és az ebből eredő korlátai, a tudományos megismerés, tudományosan elmondható dolgok korlátai miatt, miközben a szociográfia esetleg pont a diffúz jellege miatt többet megengedhet magának? Hát én itt utalnék Szerény Iván nagyon érdekes bevezetőjére a konferencián, aki azt mondta, hogy szerint ez az a szociológia és a szociográfia olyan, mint a lifteznének egymással, hogy amikor a szociológia lemegy, akkor a szociográfia feljön, és fordítva, hát most nem tudom, hol tartani, de erről majd nyilván visszatérsz erre a kérdésre. Szóval igen, tehát én a 60-as, 70-es évekre tudom egészen biztosan mondani, hogy a szociográfia lehetőséget teremtett egyfajta szocialista tartalmú rendszerkritika megfogalmazására is. Tehát amikor tulajdonképpen azt kérték számon a rendszeren, hogy a szocialista tartalom igazából hol is van, itt azért megemlíteném, hát mindenképpen
Mátyus Aliz és Súlyog Katalin nevét is, mert ezeket tényleg ugye valóban olvastam a munkásszállós kutatásom kapcsán, akik a munkásszállókról csináltak nagyon érdekes szociográfiákat, és hát ott azért ugye a munkásszállónak megjelenik egy nagyon kemény kritikája. Tehát azt akarom ezzel csak mondani, hogy nem volt az igaz, hogy a korszakban nem létezett semmiféle kritika, mert ezek nagyon kemény kritikák voltak valójában. És ezek emlékeit most meg nem, szóval ez a 70-es évek elején kellett, hogy 60-as, 70-es években jelentek meg ezek a szociográfiák. Igen, hát már szóba került a kritika, ez ugye azt hiszem, hogy egy következő lépés a szociográfia lényegének a felfejtése kapcsán, hogy azt hiszem ez a 30-as évek szociográfiájára is, vagy a 30-as két világháború között született hasonló jellegű munkákra is igaz, hogy van egyfajta kritikai potenciáljuk, és nagyon sok esetben nem egyszerűen csak potenciál van meg bennük, hanem ténylegesen kritikusak. Tehát egyfajta kritikai leírás. Mi ennek a lehetséges tartalma? Mennyire lehet mondjuk a kritika átfogó például, ahhoz képest, hogy tematikusan azért ezek, vagy a helyet tekintve ezek a szövegek azért mégiscsak nagyon konkrétak? Talán ott lehet megragadni ezt a kérdést, hogy nagyon sok felől jöttek a szociográfusok a 30-as években, és sok felé tartottak is a későbbiek során. Azonban hát ugye tudjuk, hogy két közismert ügy az bírósági eljárásig is jutott, ugye Féja Gézára és Kovács Imrére gondolok. Féja Géza a Viharsarok című munkája miatt, míg Kovács Imre ugye a Néma forradalom című szociográfia kapcsán kellett felelni az írásért. A kritikai él nyilvánvalóan alapkövetelmény volt, vagy nem is alapkövetelmény, hanem számukra alapélmény. Tehát itt azért, hogyha megvizsgáljuk a szociográfusokat, a döntő hányaduk népi származású, tehát alulról jött, alulról, belülről látta azt a rendszert, amit meg kell jeleníteni. Ez Kovács Imre esetében legalábbis elmondható, Féja ilyen szempontból egyébként kivételnek mondható. És ez egy nagyon érdekes identitási játékot is jelentett számukra. Hogyan lehet megfogalmazni ezt a belső világot, és hogyan lehet közzétenni adott esetben teljesen más olvasóközönségnek. A politikai szándék az egyértelmű. A kérdésre válaszolva, tehát azt tudom mondani, hogy a kritikai él a 30-es évek szociográfiáiban evidens volt, és minden esetben megragadható. Ennek azonban a spektruma teljesen eltérő. Például Szabó Zoltánnak a Tardi helyzet című munkája, még a borítójában is azt üzeni, hogy az illetékeseknek címezi ezt a munkát. Ezzel szemben ugye például Erdei Ferenc, vagy főleg mondjuk Veres Péter meglehetősen szkeptikus és teljesen más elvárásai vannak, illetve Féjának is. Ugye forradalmi hevületről beszélhetünk, de nem csak hevületről, hanem a forradalmiság a szövegszerűen is kimutatható, benne van a munkában, és éppen ez volt az a gyúpontja a szociográfiának, ami ugye úgymond bíróság elé citálta őket. És hát végül el is ítélték a két szociográfust. Én visszautalnék még, te kibontottam, hogy te nagyon érdekes számot, az irodalom és a szociográfia kapcsolatát, szép irodalom és a szociográfia kapcsolatát, és ez a konferencián is elhangzott, de én is nagyon kiemelném, hogy a Móricz Zsigmond nevét, aki ugye nem szociográfus, de aki világos kivírattig, az tulajdonképpen nagyon kemény társadalom kritika és társadalomrajz, tehát ennek van egy progresszív, egyrészt nagyon összefügg ugye itt a szép irodalommal, és azok maradtak fenn igazából, amiknek van egy kemény, hát egy kemény, hogy puha, vagy, tehát egy szép irodalmilag is jelentenek valamit általában, ugye a Posztrák népe is ilyen volt, kiradta egy regény, de tartalmaz egy nagyon kemény társadalomkritikát a korabeli feudális viszonyokkal szemben, és hát az antiszemitizmussal szemben is. És hát még Nagy Lajos nevét is szeretném megemlíteni itt, mint a szépírók között, aki ugye szintén írt nagyon érdekes szociográfiákat is, és ő beviszi az iróniát, és egyébként Móricz is beviszi az iróniát ezekbe a művekbe, és azt gondolom, hogy így is a Puszták népébe. Tehát az irónia is megjelenik. 60-as, 70-es évek, nem csak a műfajra gondolok, hanem esetleg a kritikai potenciál különbségeire, tehát mennyire... Hát ezeket nem mondanám népíróknak, de nagyon kiemelek 3 nevet, akik nagyon fontosnak tartok munkáját, mondjuk, hogy munkásírók inkább, de ugye
Fejes Endre és Kertész Ákos nevét, és hát itt azért van egy, azt mondanám, hogy etnográfia szociográfia kritikai nagyon kemény kritikai potenciál, mert pont arról van szó, hogy a munkásosztály nem uralkodó osztály, és ennek milyen, ez hogyan ábrázolódik, tehát hogy hogyan éli meg egy munkás a munkás hatalmat, ugye ez a Makrában nagyon-nagyon plastikusan meg van jelenítve. Nagyon fontosnak tartom kiemelni Fejes Endrében a Rózsatemető című regényében a munkásosztálynak egyfajta árulását is, tehát hogy itt igazából nem is munkásokról van szó, hanem lumpen proletariátusról, tehát összetart egyfajta szolidaritás. És ezt az elemi szolidaritást árulják el, amikor magára hagyják az egyik főszereplő fiú a Heiberg a zsidószámlású mennyasszonyát és a kislányát. Tehát elemi szolidaritást is árulják, amikor ezt hagyják meghalni a lányt és az saját unokájukat, és hát is ezért töli meg Heiberg a sógorát, amikor odavágja neki. Nem azért, amikor elmondták, és ha nagyon még keményen mondat, hogy a rendszer könyörök, hogy menjetek egyetemre, legyetek főurak, vagy fejesek, és mit csináltok, isztok, fociztok, és hát fekszeltek, vagy ezt hogy fogalmazom meg. Tehát, hogy nincsenek a munkásoknak magasabbra törő kulturális igényei. A Makrában is megjelenik ez a gondolat, egyfajta gyávassága a munkásoknak. Ez fontos, és akár kiemelném még, ugye hát az kevésbé, ugye Sánta Ferenc nevét a 20 órával, ami egy dokumentumregény, és szintén hát egy nagyon erős, hát azt gondolom, hogy van egy nagyon erős szociográfiai éle, és hát ott egyértelműen a falunak hogy a falu hogyan éli meg a kollektivizálás, és bemutatja, amit kevesen gondolnak, hogy itt azért nem akarom azt mondani, hogy osztályháború van, de hogy itt magyarok vannak magyarok ellen, tehát nem csak szegény parasztok ellen, vagy szegény parasztok, közepes parasztok ellen. Tehát a falunak egyfajta sokkal differenciáltabb elemzése, mint amit hát sokan ma is gondolnak. De ezt igaznak érzed, hogy ha úgy fogalmaznánk, hogy bizonyos értelemben paradox módon a két világháború között ezek a parasztsággal foglalkozó szociográfiák tovább mehettek a rendszer kritikájában, tehát a totális megváltoztatása, vagy a totális lehetetlensége volt a fő téma, tehát hogy ez így nem maradhat, miközben a munkás szociográfiák már csak azzal is, hogy a munkásságot tulajdonképpen a rendszer ideológián belüli pozíciója felől próbálták megragadni, vagy sokszor valamilyen értelemben egy másfajta korlátozottabb kritikai potenciállal rendelkeztek? Nem így látom. Én azt mondanám, hogy sokan még messzebbre mentek, mert itt ugye a népi írók azok inkább a körülményeket hibáztatják. Tehát nem annyira, nagyon ritkán van, amikor megjelenik, hogy az ember ugye, hát Kertész Ákos később leírja ezt, egyszerűen nem akarok belemenni be a sokat vitatott mondatába, hogy itt milyen, de a V. és Gyula is ír erről az alatt, tehát a feudális viszonylag tovább él, és akkor fogalmazzunk így. Tehát itt mind a két, Fejes Endre és Kertész Ákos is nem csak a rendszert hibáztatja, hanem az embereket is. Tehát egyik oldalon persze, hogy van egy rendszer, ami hát kiszolgáltatottá teszi a munkásokat, és hát valamilyen módon zsellérsorba tartja őket sokáig, de amikor eljönne a kvázi felszabadulás, akkor ezzel nem tudnak élni. Még egy szempontot érdemesnek tartanék megközelíteni, a történetiségét a problémáknak. Ez legalábbis a 30-as évek szociográfiájánál meghatározó. Tehát senki nem úgy állt neki szociográfiát írni, hogy csak és kizárólag a jelenkori viszonyokat taglalta volna, sőt, hosszú fejezetekben tárgyalják, hogy hogyan alakult ki a nagybirtokrendszer, amit tudjuk, hogy üzemtani szempontból nem is nevezhetjük nagybirtokrendszernek, hiszen egy vegyes gazdálkodás volt, mert lehetősen aránytalan, azonban ugye a nagybirtokoknak a túlsúlya csak szembetűnőnek tűnt, tulajdonképpen az 5 és 100 hold közti birtokoknak az állománya például nagyobb volt, mint az 1000 hold fölötti. Az megint más kérdés, és ez csak arra mutat rá, hogy soha nem lehet egy szempont szerint értelmezni a dolgokat, hogy ugyanakkor hány ezer ember van ugye nagy birtokok mögött, és hány százezer, adott esetben hány millió ugye a kis és közép birtokok mögött, másrészt pedig ugye a hatalmi struktúra, hogy nyilván az érdekérvényesítés ereje az teljesen másképp jelenik meg mögöttük. Összességében tehát
ezek a történeti szempontok, ennek a történetisége, hogy alakult ki a betelepítések, ugye, sőt a töröktől indítja szinte az összes népi szociográfia az érdemi elemzést. Van egy történeti medre, van egy történeti műveltségük. Egyébként, hogy a szakirodalmi jegyzékét végigböngészük a 30-as évekbeli szociográfiáknak, akkor nagyon sok helyen ott látjuk a korszak meghatározó műveit, akár történettudomány szempontjából a Hóman-Szegfűt, vagy a Csolnoki, Teleki féle földrajztudományt, Györfi a néprajztudomány kapcsán szintúgy megkérdőjelezhetetlen, bár egyébként a népiek és a néprajztudomány kapcsolata több, mint problematikus volt a korszakban, de összességében ezek a szempontok összeszövődése eredményezi azt, hogy egyfajta szinte enciklopédikus hungarológiaként is nevezhetjük, ahogyan a korszakban egyébként az egyik elemző is megtette. Hát a történeti szemlélet nagyon erősen jelen van a Fejes Endré és a Kertész Ákos gondolkodásában is. Ugye Rózsát említ, eleve egy 3 generációt ír le, tehát elsőben inkább 2, de ugye nagyjából felöleli az első világháborútól ugye a 60-as évekig egy ilyen lumpenproletár családnak a sorsát. Mocorgót is ki tudom emelni, ami azért foglalkozik nagyon keményen a 45-ös, ugye, de láttam, hogy most ellenállás vagy nem ellenállás problematikájával, de nagyon fontosnak tartom a Mocorgót. Jó estét nyár, jó estét szerelem, az már ugye egy korabb, inkább már a 60-as évek világára reflektál ugye erre az újonnan feltámadó egyenlőtlenségekre, és hát Kertész a Makrájól pedig az 56 is megjelenik már, ugye, tehát ez a bizonyos gyávasága a Makrának azért ez tehát nagyon, azt gondolom, nagyon merész a korszakban, hogy 56-ról azért úgy írnak, hogy a Makra nem harcol, mert beteg, meg minden, de utána még arra sem hajlandó, hogy felvállalja a szerelmét, aki végül is harcol fegyver a kezében, tehát 56 mondjuk úgy, hogy pozitíven jelenik meg Makrában, és a Makrát azért nem tudom pontosan példányszámát, de borzasztó nagy példányszámba adták ki, és brigádgyűléseken meg is vitatták. Tehát azt akarom ezzel hangsúlyozni, hogy ugye itt ezt nem én, de talán most a szárba adom a közönség kérdését. Tehát, hogy itt a 60-as, 70-es években van egy borzasztó nagy közönsége. Igen, erre még mindenképpen. Bocsáss meg. Erre mindenképpen visszatérünk, de egy másik... De nagy példányszám, ez mindenképpen fontos. Másik dolog is. Szerintem nagyon izgalmasan megjelent abban, amit mondhatok. Ugye ez ha a történetiség felől közelítjük meg, akkor könnyen elképzelhető, hogy bizonyos értelemben a parassággal foglalkozó szociográfia, mint a történeti magyarság rezervoárja, vagy a népi szemszögből a történeti osztály, ha lehet így fogalmazni, leírása az szükségszerűen történetibb, mint mondjuk a munkás szociográfia, ahol ugye egy olyan új társadalmi jelenséggel van szó, egy olyan új társadalmi csoportról vagy osztályról, aminek nincs ilyen messze visszanyúló történetet, nehéz lenne nagyon leegyszerűsítve Mohástól kezdeni egy munkásszociográfiát, amikor ugye ez a nagy történeti koncepciókban is legfeljebb a 19. században problematizálódik a kapitalizmuson, és annak a idegen vagy nem idegen jellegén keresztül. És mennyivel könnyebb így etnicizálni problémákat is, ugye az a másik szempont, hiszen, és ezért volt perdöntő a török kor és a török kor utáni kihaltság és visszatelepítés, hiszen az ekkor betelepülő csoportokat jelenítik meg gyakorta idegen elemként. Ez akár ugye Erdélynek a Parasztok című 1938-as kötetében van egy ilyen rész is, ami kifejezetten idegen országként, idegen vidénként értelmezi a dunamenti németséget, akik elfajzott nyelvet beszélnek, és kuporgatják a pénzt, és egyáltalán nyáspolgárként láthatja őket, ezt a kifejezést is használja. És nagyon érdekes, hogy ugyanakkor pedig a prosperáló alföldi magyar gazdákat, tanyásgazdákról beszélünk elsősorban, hiszen ez volt a fő kiinduló pontja Erdélynek. Ugyanilyen polgári mentalitási jegyek alapján elismerésben részesíti. Tehát ez meg a retorikai elmek és a szépirodalmi megközelítés láttatásnak a kettőségét mutatja. De visszatérve a történetiségre, innen sokkal könnyebb volt, azt gondolom, csapdahelyzetekbe kerülni, mint adott esetben mondjuk a 60-as, 70-es években.
Ez csak egy apró kis érdekesség, hogy közbeszúrok, hogy a korszakban létezett 19. században létezett egy kategória földész. Ez nem földmérőt jelentett, hanem ilyen gazdálkodót, és hogy a parasztot úgy érezték, hogy az picit degradáló. Tehát, hogy azért ez is egy érdekes probléma, a paraszt, hogy maga az a parasztolók, héte paraszt, meg ilyesmi. Tehát miért kellett földésznek hívni a paraszt, vagy gazdálkodót, vagy... Igen, hát ugye ez pártelnevezéseknél is komoly vitákat váltott ki a Nemzeti Parasztpárt alakulásánál, hogy akkor legyünk kisgazdák, de nem leszünk kisgazdák, mert a kisgazdák megalkuvak. Legyünk parasztok, nem leszünk parasztok, mert az ugye egy dehonestáló kifejezés. De miért vagyunk nemzetiek, hiszen akkor a nemzeti kurzushoz igazodunk, akkor mik legyünk, szóval lehet a végtelenségig húzni, és húzták is ezeket a vitákat, de tény valóban, hogy ezek mögött mindig komoly tartalmi különbségek voltak. Most visszatérnék egy picit arra, amit Eszter már explicit módon is kiemelt, a lumpen proletariátus ábrázolásának ezekre az életmód erkölcsbeli jelenségeire, és egy picit általánosabb kérdést tennék fel ezzel kapcsolatban, ami ugye azért a 30-as évek szociográfiájában is gyakran megjelenik. Nevezetesen az életmód, az erkölcs egyfajta, hát azért sokszor nagyon visszataszító, vagy legalábbis megrendítő szokása ennek az ábrázolása. Ez mennyiben tolja a szociográfiát, akár öntudatlanul is egyfajta kicsit kolonialista, kicsit orientalista, illetve hát bizonyos értelemben lehet, hogy mondjuk 1989 után posztkolonialista nézőpont felé. Lehet-e így olvasni a szociográfiát, és ha igen, akkor ez miként viszonyul a kritikai potenciáljához? Ez ugye a konferencián is elhangzott egyszer talán. Igen, hát a 30-as években legalábbis érdekes a helyzet, mert még a külső szemlélő, magyarán a laikus olvasó ezt látja a cifranyomorúság borítóján, ugye a Matyó asszonyt a díszes ruhában, azonban a tartalom pontosan ezt építi le, ezt dekonstruálja. És pontosan innen eredeztető a néprajztudománnyal való vitája is, vagyis hát meg nem értése a szociográfusoknak, hiszen ők ezt egy múló, vagy legalábbis megváltoztatandó, vagy már eleve megváltozó világnak láttatják. A néprajztudománynak a kutatási területe meg pont arra irányul, hogy ezt a világot még lehessen kutatni, lehessen értelmezni, lehessen elhelyezni tudományszakilag is. Tehát gyakorlatilag egy ilyen egységes paraszt világképet konstruálnak, amit a szociográfusok bontanak meg ebből a szempontból, és bizony Györfin kívül nagyon Ortutai Gyulát lehetne még megemlíteni, aki nyitott a népieknek a kritikai társadalomrajzára, mert ugye itt persze van egy ilyen antropológiai attitűd is, hogy főleg mondjuk a középosztályból érkező szociográfusok esetében Szabó Zoltánnak, hogy megérkezünk a faluba, és hát ugye akkor el kell helyeznünk magunkat. Ez számtalan problémát felvet, és egyébként belső konfliktusokat is okoz a szociográfusok és a népírók mozgalmában. Ugyanakkor egy másik játéktér, egy másik dimenzió is nyílik, a tudomány és a szociográfusok között, és a néprajztudomány pont azért tűnik egy zártabb világnak, mert hogy ők ezt a kolonialista megközelítést hát legalábbis tudományos szempontból magukévá tették. Én hadd emeljek ki egy picit más erkölcsöt mondod, itt a gender vagy társadalmi nemnek a behozatalán. Tehát azért ne felejtsük el, ezek nem véletlenül nem azt mondom, hogy ez rossz vagy jó, csak hogy ezek többnyire férfiak. A munkásírók is ugye férfiak. Tomori Viola talán az egyetlen, aki meg lehet említeni. És ilyen szempontból egy picit normatív a rendjük. Tehát ha pont helyesen Endire gondolok, hogy ott nagyjából egy nagyon pozitív, tehát két csoportra hozhatók a lányok, vannak a léha, mondjuk úgy kicsapongó leányok, és vannak a önfeláldozó, hát általában csúnya, nagyon dolgozott ilyen Pék Mária például, és hát lenne az egyetlen egy pozitív szereplő Reich Kató, aki meg Auschwitzba, és ezért nem tud beteljesedni, mint boldog feleségi családanya. De a makra ilyen szempontból azt gondolom, hogy nagyon forradalmi gondolatot jelenik meg, mert először a makra ott is, tehát mint munkás ember két csoportra osztja a lányokat, aki feleségül vesz, és akit tisztel, mint ugye szentként, ugye a szent és prostituált, aki a Móricznál is állandóan megjelenik. Hogy a nőket így képzelik el, hogy a szent, aki csúnya, és nem tudja kielégíteni a férfit, a prostituált, aki pedig hát ugye elárulja a férfit, pénzért csinálja, és a többi, és a többi. És a makrában, ugye a vali alakja, az mindenképpen akár egy női zsíranta, vagy nem tudom, hogy nőírható, de mindenképpen lázadást, kitörést jelent ebből a normatív rendből. És ez a kitörés, tehát a rózsatermetőben nem lehet észrevenni. A mocorgóban sem nagyon igazán.
Tehát vagy az önfeláldozó nő, a szent, vagy pedig ez a férfit eláruló végsősorban cserbe, tehát még az árulás motívuma, ami fejesen nagyon erős, az árulás motívuma, mint olyan. És úgy hallották egy későbbi regényére, ami nagyon fontosnak tartok szintén, és méltatlanul elfeledetnek a fiú, akinek angyalarca volt, ami egyértelműen reflektál a Kádár korszak egyenlőtlenségeire, történeti szempontból egyébként. És ott is van egy hölgy, aki tulajdonképpen patológikusan csak az aranyba szerelmes. És mindenkit elárul, húgott, családot, gyermeke szerencsére nincs, tehát ebben a szempontból, amit kérdeztél, arra azt gondolnám, hogy ez nagyon felvető, nagyon érdekes kérdés az a gendered történet. Nyilván komoly hagyománya van, akár Kafka Margitig, hogyha visszatekintünk a magyar irodalomban, de egyébként a 30-as években is a népieknél is megjelenik, ugye Németh Lászlónak a regényeiben, az Iszonyban, a Gyászban, ugye a németi asszonysors az gyakorlatilag egy irodalom történeti kategóriaként vonult be a köztudatba, és bizony a társadalomtudományok sem kerülik meg ezt a kérdést, sőt, ugye itt próbáltad bővíteni a kört szociográfusok terén a 30-as években, egyébként teljesen jogosan, és ha Móriczot behozzuk ebbe a történetbe, akit ugye népi írónak nem igen tarthatjuk, mint ahogyan legutóbb például Gyáni Gábor is kimutatta egy elemzésében, Weisz Istvánról is szót kell ejtenünk, aki leírja ugye az 1930-as munkájában, hogy a legfontosabb túlzó módon, de ő egyébként így láttatta, hogy a legfontosabb a kulcskérdés, a nőkérdés. A nőkérdés a 30-as évek vitáiban. Egyébként bizonyos értelemben jogos ez a megközelítés, hiszen a egyke kérdést is láthatjuk nőkérdésként például. Szóval ez is ismét az elnevezés vitájához vezet vissza minket. Hát itt említsük meg, hogy itt van egy nagy, nem akarok differenciáltam nyilván a kép, de azért van egy bizonyos konzervatizmus, pont Móriczot mondta, az egykézés. Többnyire a nőket vádolják az egykézéssel, most Móricznak egyszerűen nagyon keményen fogalmaz, egyszer van is egy ilyen, erre emlékszem, mert ezt idéztem valahol, hogy halálleánya az, akinek nincsen gyermeke, mert hogy, na most is, hogyha a férfinek nem lehet gyermeke, akkor mi van? Halálfia, szóval. Igen. Tehát, hogy itt azért nagyon gendered ez a dolog, hogy az egykézéssel azért a nőket vádolták elsősorban. Holott azért ez lehet, hogy közös döntés lehetett, vagy tehát, hogy itt nagyon nem gondolom, hogy csak legalábbis Móricz hogy mindenképpen a nőket vádoltana. Móricz egy külön képlet, és ugye sem Gyánin túl Szilágyi Zsófia nemrég megjelentetett óriási monográfiájában sem tartja népírónak, és ezer más vonatkozását, tehát itt a progresszív jelző is elhangzott, például Szilágyi meggyőzően mutatja be, hogy a Trianon effektus hogyan mutatható ki a később megcsonkult szöveg hagyományában Móricznél. De hogyha a népírókra visszatekintünk, és a 30-as évek szociográfiájára, akkor a gazdasági szempontok a dominánsak az egyke diskurzusban. Nem a nemi szempontok. Tehát ugye az, hogy gyakorlatilag azért egykéznek, mert hogy a nagybirtok halálgyűrűje, ugye ez a metafora, ez a kulcsmetafora, a néma forradalom, a nagybirtok halálgyűrűje miatt nem tud terjedni a falu. És akkor kerülnek igazán zavarba a népiek, amikor kiderül, hogy azokban a falvakban, jelesül mondjuk, ugye az ormánsági egyke az a legismertebb, ahol gazdasági szempontokból nem tud kiteljesedni a falu, nem mernek több gyereket vállalni, de ahol meg lenne a lehetőség, és ott sem történik ez meg. És amikor ezzel szembesülnek azok a zsákutcák, ilyen például Kovács Imrének a sárpilisi kutatása, ami aztán torzóban is marad, mert egyszerűen nem tudja ebbe a dimenzióba elhelyezni. Az asszonyok, persze az asszonyokról is lesújtó képet tud festeni, de itt azt gondolom, hogy a gazdasági vonal az sokkal határozottabb. Hát elfogadom egy utolsó behívést, mert én Kosztolányi, ezt a két írót hasonlítottam egyszer össze, pont a múltunkban megjelent szívben Móriczot és Kosztolányit 4 regényüket, és ott próbáltam azt megfejtegetni, hogy ők nem tudnak kilépni valamilyen, pedig mind a kettőtök teljesen más körből származik, hogy Kosztolányi polgári író, azért azt talán nem vitatjuk, és mégis azt látjuk a Pacsirtában is, hogy ott ugye a lánynak az egész életet tönkretesz a csúnyasága. És a férfiaknál nem jelenik meg ez a szempont. Tehát nem tudjuk, hogy ha egy férfi csúnya, az attól még lehet egy nagyon sikeres férfi. Ennek a lánynak meg az egész életet tönkre megy, pusztán azért, mert csúnya. Tehát ez egy nagyon gender dolog itt. Szóval. És az Édes Annában is ugye azt akartam ott befejtegetni, hogy ugye mindig a férfiak beszélnek a nők helyett.
Tehát nincs, édesanyja ugye az a zseniális benne, hogy ő nem öntudatlan, mint egy. Ez a hallgatás, annak ugye irodalmi oka is van, pontosan azért, hogy gyakorlatilag megragadhatóbb legyen az elnyomatás, hiszen az elnyomás az egyben egy nyelvi konstrukció is, és mi legalábbis magyar szakon ezt úgy tanultuk, hogy ez azért történt, azért nem beszél édes Anna, mert hogy ezáltal is a történet zártságát, a gazdasági, jogi és társadalmi kereteknek a behatároltságát is láttassa. Nem azért, mert hogy itt most egyfajta nemi diskurzus van kialakulóban. Ez azt gondolom, hogy a korban ez anakronisztikus lett volna. De ez csak magánvélemény. Azért azt gondolom, hogy a társadalmi nem koncepciójával ez nem teljesen összeegyeztethetetlen, hogy valójában ez a fajta zártság, ez a fajta társadalmi környezet, ez egyúttal magában foglalja a nemi viszonyt is, tehát ezeket a társadalmi nemi viszonyokat is. De azt hiszem, hogy ezzel azért nagyon messzire jutottunk a szociográfiától. Noha nagyon izgalmas, amit fejtegettek, és azt gondolom, hogy itt ennek egyébként lehet bizonyos relevanciája annak, amiről Ákos beszélt, hogy ha a szociográfia végül is nem fogadja el ebben az értelemben azokat a motivációkat a társadalmi cselekvések mögött, hanem megpróbálja másképp megfogalmazni, és bekerül egy ilyen részben egyébként nyilván a pronatalizmus miatt, ami ugye ami alapvetően a nemzet hát szélsőséges van a nemzethalál, de egyébként a nemzet veszélyeztetésének diskurzusával van részben szoros kapcsolatban, akkor ugye nagyon könnyű elcsúszni ebbe az erkölcsi normatív pozícióba, amiről viszont Eszter beszélt, hogy valahol milyen értelemben erkölcsi felelősséget kell találni azért, hogy nem teljesítik az erkölcsi kötelességüket azok, akikről szó van. És azt gondolom, hogy ez egy nagyon izgalmas következő kérdéshez vezet, amiről remélem, hogy sokat fogok beszélni. Ez a szociográfia, mint a változtatás tudománya, ami nem csak a szociográfiára, tehát szerintem erre is érdemes kitérni, hogy azért ebben a korszakban nem csak a szociográfia az, ami azzal az igénnyel jelenik meg ezekben a közösségekben, hogy a leíráson túl megváltoztassa, tehát a kritika után cselekvést cselekvőként is fellépjen. Noha nagyon izgalmas, hogy maguk a szociográfusok mennyire voltak cselekvők, erre is kíváncsiak a véleményetekre. Mondjuk azokhoz a szociológusokhoz képest, akik viszont szándékuk szerint egyfajta monografikus szociológiát, vagy annak megfelelően annak a magyarországi változatát, falukutatást végeztek, de szociológia felől érkezve. Tehát, hogy egyfajta nagyon érdekes attitűd, tudományos attitűd is ez a változtatás igény. Hogyne, én itt ismét csak a hatásra tudok visszautalni, hiszen kiolvassam már mondjuk Dékány István vagy Krisztics Sándornak a műveit, senki, még a tudományos diskurzusba sem kerül be, tehát még mi kutatók sem foglalkozunk vele, holott egyébként internetről hozzáférhetőek. Egészen egyszerűen azért, mert nem generált olyan közösséget, nem generált vitákat, és nem volt meg az a kritikai él, amiről beszélgetést is indítottuk, mint ami megvolt a szociográfusoknál. A változtatni akarás, igen. Ez egy nagyon fontos dolog, mert ugye mindenkinek volt valamilyen prekoncepciója. Legyünk őszinték, hogy nem úgy álltak neki szociográfiát írni a népiek, hogy meglátjuk, hogy mi van, és akkor kitaláljuk, hogy milyen irányba lehet tovább építeni a dolgokat. Mindenkinek megvolt a kis elképzelése. Ugye Erdélyen én már említettem a Tanyás mezővárosnak a magyarázó elvét, ami egészen elképesztő, hogy országos olvasatot kínált ennek az elképzelésnek, hiszen ő a legképzettebb szociológus és szociográfus volt a korszakban, és hát a parasztoknak tényleg a szakirodalmi jegyzékét föllapozzuk, akkor ott Bronislaw Malinowskitól kezdve Werner Szombaton át Tönniesig gyakorlatilag a kortárs német és angol száz közgazdaságtudomány, szociológia tudomány és történettudomány
kormány felelhető, és mégis ezt az egészet rá akarja vetíteni, tehát mondjuk egy dunántúli régióra, ami teljesen egyértelmű, hogy megvalósíthatatlan. Még a kutatók, Bognár Bulcsú is bizonytalan a tekintetben, hogy ezt ő komolyan gondolta egyébként, vagy nem gondolta. Ez egy nagyon kényes kérdés, ugye? És mindenkinél végig lehetne zongorázni. Ugye Kovács Imrénél a néma forradalomnak a metaforájából lehet kibontani ezt a történetet, de nem szeretném ezzel húzni az időt, hogyha néhány mondatban szeretnénk összefoglalni, hogy mit is szerettek volna. Ugye alapvetően megkülönböztethetünk egy olyan csoportot, aki a polgárosodásba akarta bevezetni a parasztságot, polgárosodást akart, ez jelesül egy komoly földreformot akart volna, és utána az adott polgári rendbe betagozódó parasztságot. Szabó Zoltánt, Kovács Imrét és valószínűleg I.S. Gyulát is ide tekinthetjük, azért valószínűleg, mert ugye irodalmi művet alkotott, melynek ugye jellegéből adódóan több olvasata is van. A másik oldalon találjuk ugye Féja Gézát, Erdeit, és mellette Veres Pétert, akik elsősorban ugye egy alföldi olvasatot kínálnak nekünk, ezt az olvasatot gyakorta etnicizálják is, és egyfajta paraszt forradalomban, vagy forradalmi mélyebb átalakulásban gondolkodnak, néha nehezen eldönthető, hogy mennyire retorikai szinten és mennyire politikai szinten. Ez a probléma aztán később a népieknek az egész történetét végigkíséri, ugye pártot alapítani, nem pártot alapítani, betagozódni, kisgazdákhoz csatlakozunk, nem csatlakozunk. Ez később nagyon komoly dilemmákat okozott, és azt gondolom, hogy magyarázó elvként jelentkezett akkor, amikor ők megalkották ezeket a műveket is. Igen, itt nehéz eldönteni, hogy akkor most bővítsük a kört mondjuk Móriczal, vagy akár Reményik Sándorral, aki a Bűntudat című híres, vagy igazából inkább kicsit elfelejtett munkájában a középosztály felelősségét veti föl, mert hogy ők ugye nem innen jöttek, és nem ebbe a vonalba, nem ebbe a politikai spektrumba próbálták pozícionálni magukat, de akár például provokatív felvetésként Márai neve is elhangozhat, hiszen ő is egy nagyon komoly tablót és nagyon kritikus tablót adott, ahogyan például közhiedelemmel ellentétben Szabó Dezső is megenged magának kritikus elemeket a parasztságra vonatkozóan. Az más kérdés, hogy aztán hogyan olvassák Szabó Dezsőt, hiszen végül is mindenki, az összes népi az ő köpönyege alól bújik ki, bizony kicsit félreolvassák, és a paraszt mítosz, ami egyébként ezt a második csoportot jellemzi, tehát Féját, Verest és Erdeit, az egy nagyon erős, nagyon markáns Szabó Dezsői hatás lényegében. És a 60-as, 70-es években, tehát hogy ha az aktivitás, a változtatás igény felől nézzük, akkor ott milyen tér kínálkozik ezeknek a szociográfusoknak? Hogy lehet elképzelni ebben a közegben? A brigád gyűlésen olvasott és feldolgozott szociográfia az vajon milyen? Hát nagyon nehezet kérdeztél, mert a válaszom az, hogy nem tudom, tehát nem akarok itt hablatyolni. Amit biztosan lehet tudni legalábbis a saját kutatásaimból is, hogy a munkás, és hogy a munkások, és hát ez a Burabó is megerősíti, aki a 80-as évben végzett etnográfiai munkát a magyar munkások körében a Lenin művekben, hogy legkésőbb a 80-as évekre már a munkások sem hisznek a rendszer ideológiájában. Tehát azt gondolom, hogy 60-as években még én azt gondolom, hogy lehet, hogy egy-ketten, szóval még azért lehet egy hit, tehát hogy meg lehet reformálni a rendszert. És a 80-as évekre ez valószínűleg már elvész. Tehát, hogy ezek a művek hogyan hatottak, hogy mennyire bomlasztották a rendszert a kérésedre válaszolva, hát nézd, biztos, hogy... Másról, ugye elképzelhető, hogy tehát a munkásokkal kapcsolatos meg nem valósult ígéretei rendszernek nem a bomlasztás felé, hanem egyfajta rekonstrukció igény felé mutathassanak. Ez is elképzelhető egyfajta aktivitásként. De én nem értek ehhez. Én azt tudom hozzátenni, hogy ezt inkább oral historikban, vagy visszaemlékezően mondták nekem, hogy milyen volt az értelmiség hatása, amikor a Kossuth Klubban viták voltak, akkor ott álltak, hogy tömegek jöttek. Hát most, amikor meghirdetnek egy előadást, akkor nagyon boldogok vagyunk, hogyha eljön. Tehát bár az a konferencián nagyon sokan voltak, hogy ez nagy sikert mutat, de hogy volt egy nagyon komoly igény a sorok közötti olvasásra. Tehát azt gondolom, hogy volt egy, persze nehéz ezt kijelenteni az értelmiség és a munkások között milyen viszony volt, mert én ezt kicsit úgy érzem, Magyarország egy kicsikét, ez az a saját érzésem, egy picikét kasztrendszer, és
ez valószínűleg nem, de akkor is azt gondolom, hogy volt egy, és hát a munkásokból is kiderül, hogy az interjúkból is, meg hát a brigádnapokból is, hogy jó, persze sokan nem mentek el, sokan csak beírták, de sokan elmentek, sokan olvastak, sokan, tehát épp úgy az egyik oldalon mondhatjuk, hogy a brigádnaplónak a fele nem igaz, de a másik fele igaz. Tehát... Bocsánat, csak megfogadtam, amit Eszter mondott, mert nagyon fontos különbség a két korszak között az, hogy a munkás szociográfiáknak volt egy munkás recepciója. Míg ugye a 30-as évek szociográfiánál ez minimálisnak tekinthető a paraszti viszonylatban. Persze Szabó Zoltán Tardon még be is köttette a helyi menyecskékkel, ugye újabb gender megközelítés a kötetet, és ebből egyébként ugye visszajutatott javakat, ez nyilván csak szimbolikus mértékben segíthette az adott közösséget. De összességében ezek a munkák, és olvasásszociológiai szempontból megvizsgálva azt mondhatjuk, hogy a középosztálynak szóltak. És elsősorban a középosztályban volt egy olyan fajta réteg, aki erre vevő volt és olvasta. Tehát hiába próbáltak adott esetben aztán parasztpártiak mozgósítani és vidéken megtelíteni iskolatermeket, vagy ahol éppen erre lehetőség volt, hát ugye az későbbi eredményekből is látszott, hogy ez minimális sikerrel történhetett meg. Tehát gyakorlatilag nem ugyanannak a rétegnek beszéltek, akiről írtak, és ez egy nagyon nagy különbség, azt gondolom, és nagyon sok mindent meghatároz. Az írásmódtól a célon át, a saját pozíciójukon át, és egy óriási különbség a későbbiekkel, 40 utáni 60-as, 70-es évek. Tehát azt kell látni, a 60-as évekre legkésőbb, de korábban is van egy szakképzett városi munkásréteg, egy első városi munkásréteg, amelyik végülis a rendszernek a legfőbb haszonélvezője, ha szabad így fogalmazni, és a rendszer leginkább rájuk támaszkodik. És itt azért egyáltalán nem mondhatjuk, hogy nem volt semmilyen, tehát csak rájuk erőltettek mindenfajta kultúrát, és senkit nem érdekelt. Ez egyszerűen nem igaz. Tehát, hogy igenis ezek az agyondotált színház, opera, mozi, ezek ott voltak, és tehát ilyen értelemben volt egyfajta recepció. Hogy ez mennyire segít alásni a rendszert, hát ebben egy picit talán szkeptikus vagyok, de nem a makra olvasása miatt, de az már messzire vezető kérdés. Most korszakban is volt egy ilyen fehér folt, az iskolán kívüli népművelés például, amiről nagyon keveset tudunk, ez érdemes lenne egyszer egyébként később rendesen megnézni. Bár azért nyilván végső soron, ha értékeljük, hogy a horthy korszak miért is múlt el, vagy miért bukott meg, akkor minden kritikai potenciájával, hogy nem biztos, hogy a népi írók és a népi szociográfiák kerülnének az első helyre, mint az legfontosabbok. Tehát ebben az értelemben nyilván némi szkepszis az engedélyezett. Ugyanakkor Eszter említette kicsit kritikusan, vagy mindannyiunk irányába kritikaként, hogy Magyarország kasztrendszer ma ebben az értelemben, de ezen valószínűleg egyetlen népi szociográfus sem tiltakozott volna, hogy ilyen erős módon fogalmazás, hogy talán használták is a 30-as évekre van? Igen. Persze, igen. Tehát az a Féjánál ki is mutatható szöveg. Arra lennék kíváncsi ugyanakkor, hogy szóba került már középosztály, munkásság, parasztság, hogy és a konferencián idézted is Bognár Bulcsút az egyik előadásodban, ami arra hívja fel, hogy ezek mögött, a szociográfiák mögött azért általában szinte mindig valamilyen komplex társadalomkép áll, tehát ezeken a kérdéseken keresztül lényegében az egész társadalom hogyan működhetne megfelelően a társadalom, a nemzeti közösség, sokféleképpen lehet megfogalmazni, egy nagyon komplex elképzelés áll, és hogy ez hogyan viszonyul ez? Tehát, hogy ezzel beszéltünk már a parasztságról, ezen belül szóba került azért a középosztály, mint fogyasztó, de hogy hogyan néz ki mondjuk egy tipikus, vagy néhány tipikus ilyen koncepció arról, hogy végül is milyen közösségbe kellene beilleszkednie, vagy integrálni azokat a csoportokat, amik. Annyit tudunk mondani a szociográfiákból, hogy egy parasztság hatalomba, tehát a nép beemelés a nemzetbe. Ugye ez az alapvető koncepció, innen indulnak a népiek, hogy a finom, apró munkát, most úgy mondanánk, hogy szakpolitikát hogyan képzelték el, erről meglehetősen keveset tudunk. Ha megnézzük a legnagyobb szociográfiákat, mondjuk I.S.-nek, vagy Féjának, vagy Kovács Imrének a szövegének a végét, mind a három mű azzal végződik, hogy fölteszik a kezüket, hogy én ennyit tudtam mondani, az illetékesek
pedig tegyék a dolgukat. Tehát gyakorlatilag részletesen kimunkálható politikai programmal ebben a korszakban legalábbis, és a szociográfiai diskurzusban nem hallatják a hangjukat. Tehát meglehetősen keveset, nem nagyon tudok ebben érdemben mondani többet. És mi lenne mondjuk a többi, tehát milyen kép rajzolódik ki a többi társadalmi csoportról, mi az ő szerepük? Akár a célok elérésében, akár egy idealizált közegben, hát közösségben. Ez társadalmi csoport és szerző válogatja. Nézzük meg egyenként? Hát a legfontosabbakat, hogyha gyorsan végig tudunk rajta. Igen. Hát például Féja meglehetősen szkeptikus az úgynevezett vidéki intelligencia működése szempontjából, működéséről. Nagyon érdekes, hogy ezzel szemben például Erdélynek jó véleménye van a vidéki intelligenciáról. Míg ha egyet visszalépünk, és említetted Nagy Lajos nagyon helyesen, a Kiskunhalom című remek mű, az egy méltatlanul elfeledett alkotás. Ő is eléggé szomorú tablót fest erről a rétegről. Ugye kiről is van szó, nevesítsük, jegyző, pap, adott esetben lelkész, tanító, ez meglehetősen szűk kör, de hatalmi és társadalmi szempontból azért egy fontos tényező egy falusi közösségben. A város, ugye, az megint egy más közösség, hogyha a várost alapvetően a népiek egyfajta idegenségként kezelték, ez ugye valószínűleg nem nagy meglepetés, az már viszont inkább, hogy ugye városi ember volt szinte mind. Tehát a Centrál Kávéház az nem Makón volt, az Budapesten volt. A tüntetéseket Budapesten lehetett, a márciusi frontot Budapesten lehetett megszervezni, és ez is szintén egy alulkutatott aspektusa szerintem a népi mozgalomnak, hogy a erős, nagyon intenzív Budapest kritika, ami nyilván egy polgárosodás kritika lehet, adott esetben egy antiszemita olvasatot is adhat, de mindenképpen egy modernitás kritikát, az hogyan egyeztethető össze ezzel a kávéházi kultúrával, amit lényegében ők műveltek, és ugye itt könyvek, folyóiratok működtek, ezek mind polgári attitűdök. Nézzük tovább, hát a nagybirtokosok teljesen egyértelmű, hogy alapos kritikában részesülnek, és ugye az általuk nagybirtokrendszernek nevezett gazdasági struktúrát meg akarják bontani, többféleképpen képzelik el, ugye erről ejtettem az imént néhány szót, érdekességként még meg lehet említeni, hogy például Erdélyi József nem akar nagy birtokot megbontani, ő egy teljesen más elképzelésben gondolkodik, de ő még annyira sem fejtette ki ezen nézeteit, mint a többiek, úgyhogy Gyurgyák János is meglehetősen tanástalan, amikor ezt részletesen be kell mutatnia a monográfiájában. A munkásság, ugye azok a népiek, akik egy forradalmi átalakulásban gondolkodnak, azok ugye osztályalapon gondolkodnak, potenciális szövetségesként, ugye egy paraszt munkás vezetésű megfordult hatalmi rendszerben gondolkodnak, és innen, hogy visszacsatoljak az első felvetésre, innen adódik az a torzuló fókusz a társadalmi képük, hogy ők például nem tudnak mit kezdeni se Féja, se Erdei érdemben a középrétegekkel, a középparasztsággal. Főleg azzal a helyzettel, amikor egy nagyparaszt egy agrárproletárt vagy egy cselédet kizsákmányol. Ugye hát itt a paraszti szolidaritásnak működni kellene, és ugye egységesen a munkás parasztság forradalmi átalakuláson meg tudja váltani az országot. Tehát ez a réteg gyakorlatilag így látszódik. Én nagyon gyorsan hadd menjek az történet végére, mert kevés idő maradt, és azt mindenképpen szeretném mondani. Ugye hát a 89 után a munkások annyira feledésbe merülnek, hogy egyes kritikai antropológusok egyenesen az új szubaltern osztálynak tekintik őket, tehát hogy ilyen alávet, vagy kimaradnak a diskurzusból, és itt azért említsünk meg egy méltatlanul elfeledett irányzatot. Ez 80-as években formálódik egy baloldali kritikája az államszocializmusnak, ami végül is egyfajta Lukácsi útban, ebben a tertium daturban a munkás önigazgatás, vagy hát önigazgató társadalom, szocialista önigazgatásban találná meg valami fajta kiutat. Ugye hát Szerényi is említette Polanyi nevét, akit megkerülhetetlen szinte, tehát nem csak Lukács már mondtam, de ez a két nagy szerző megkerülhetetlen, és hát ez tehát volt egy ilyen kísérlet, ami aztán nagyon mindenfajta okok miatt elbukik, és hát ezt az eszméletköre, vagy eszméletfolyóirat, hát próbálja ezt a hagyományt továbbvinni az elmúlt 25 évben. És hát sajnos azt kell mondjam, hogy ez a kasztosodás, amiről beszéltünk, hát ez, én azt merném gondolni, hogy a saját kutatásaink alapján is, hogy nagyon erős a bizalmatlanság a munkások körében. Tehát, és most a szakmunkás, jól fizetett szakmunkásokról beszélek, tehát nem a lumpen meg egyebekről, hanem a jól fizetett szakmunkások nagyon erős bizalmatlansággal állnak hozzá a kutatókon.
Hát ilyen Ákosról kevesebbet tud nekünk mondani, mert mint hozzá a kutatókhoz hogyan állnak hozzá a 30-as évek kutatottjai. Illetve a parasztságnak a jelenkori kutatási lehetőségeiről is, hiszen gyakorlatilag már csak egyfajta posztparaszti állapotról beszélhetünk, ahogyan a szociológus Kovács Imre is szokta említeni. És hát ugye igen, itt egy eléggé pessimista kutatási képet lehetne igazából fölfesteni. Volt nemrég egy könyvbemutató is az MTA Történettudományi Intézet és a néprajzosok közös szervezésében, ahol próbáltuk szociológusokkal és néprajzosokkal földeríteni azt, hogy van-e értelme például falukutatást művelni manapság. Tehát beszéltünk-e falvakról, falusi közösségekről olyan értelemben, mint a 30-as években, vagy pláne még korábban, és hát ezt most nyilván nincs itt lehetőségem kibontani, de a szkepszis az erősebb volt, mint a pozitív hangvétel. Hát a munkáskutatásban egy nevet hadd mondjak még el, Szalai Erzsébet nevét, aki szerintem megkerülhetetlen, mert ő nagyon fontos megsejtései voltak már 80, vagy írása is voltak 80-as évekből, a munkások individualizációjáról, épp úgy, mint amit a Fejes Endre megrábrázol ebbe a Jó estét nyár, a fiú, akinek angyalarca volt, és később is nagyon fontos munkái vannak, és borzasztóan sürgeti a munkáskutatás megindítását. Hát még van néhány percünk, és már esett szó a recepcióról, de azt gondolom, hogy azzal érdemes lenne azzal zárnunk akkor ezt a beszélgetést, hogy hogy látjátok akár a régi szociográfiáik mai recepcióját, tehát mennyire érthetőek, hozzáférhetek, mennyire keltenek érdeklődést, akár egy mai, mert hogy azért ma is van szociográfiai jellegű leírás, hogy ennek a társadalmi fogadtatása, befogadása milyen, és különösen annak tükrében, amit Ákos említett, hogy ez a középosztály nagyon megmozgatta a 30-as években, vagy akár a 70-es években is volt ebből a politikai botrányig is jutott, ugye a Haraszti Miklós darabbérje, az per lett, ahogy ez a klasszikus időben nagy szociográfusokkal. Tehát a 30-as évek szociográfiának mai recepciója? Illetve a mai szociográfia recepció potenciálja, ha lehet ilyen faramúci módon. Igen, így már világos. A 30-as években itt gyorsan el tudom intézni, ilyesen kívül senki nem olvas semmit, és ez lényegében jogos is. Ezek a diskurzusok elmúltak, eleve nehezen vesz az mai olvasó kezébe hosszú könyvet, főleg ha táblázatok vannak benne, hosszú leírások, számok, ne adj Isten, teljesen reménytelen, még néha az íjést is nehéz kezébe adni a hallgató. Még egyébként a Kiskunhalmot én erőltetném, ha tanár lennék, de ez csak egy zárójeles megjegyzés. A mostani szociográfia szerintem másképp kell hozzányúlni ehhez a történethez, és a tegnapi beszélgetésnek is ez volt a végkicsengése, hogy lényegében egy multidisciplináris, de legalább több tudományszak és több művészeti ág bevonását igényelni, tánc, színház, és mindenképpen kevésbé fárasztó, vagy teljesen más dimenzióban, mint ahogy ami a Gutenberg galaxisban, ahogy szocializálódtunk. Ami még személyes tapasztalat, mert egy kis blogot én is vezetek ezzel kapcsolatban, népi blogot, hogy rövidebb szekvenciában gondolkodnak. Ugye, hát kezdjük ott, a fiataloknak érdemes írni szociográfiát, mert ugye a korszakban sem a idős emberek olvasták. Rövidebb, néhány flekken, blogokon, bejegyzéseken nem szabad megijedni, azt gondolom, a modern dolgoktól. Ugye lehetne egy temetői hangulatot vizionálni, ugye a okostelefonok miatt, az internet térhódítása, a közösségi platformok, stb., de ez egy adott helyzet, amihez viszonyulni kell, ugye, hogy a 20-as, 30-as években a rádióhoz például nem sok minden megkülönbözik ilyen tekintetben. Úgyhogy én azt gondolom, hogy ez a kettős játék, ez egy ideig még párhuzamosan fog menni, mi is most jelentetjük meg a kötetet printben, a népi blognak a kötetét, aztán néhány évtized, és szerintem maradnak a kütyük, hogy ezzel a nem túl szakszerű kifejezéssel éljek, de ezzel együtt kell élni a társadalom. Hát nagyon fontos ez a kérdés, és én egy picit hadd legyek pessimistább, mert ugye, amit mondtam, hogy igen, több 10 000 példányban jelentették meg ezeket a könyveket, tehát most örülünk, hogyha megjelenik ugye pár száz példányban, és hát pláne elfogy, tehát hogy a blogokat is hát nem tudjuk mennyi, de tudjuk mennyien olvassák, de hát azért lehet mérni, hogy mennyien olvassák, de igen, mert lehet, hogy csak utána tovább megy. Tehát sajnos a mai világban azt kell látnunk, ugye, a Facebookot, a reklám, tehát hogy ha nem kap valami elég reklámot, akkor bár hát persze mindenki írhat blogot, de hát azt hányan fogják olvasni.
Tehát én azt bírom gondolni, hogy egyrészt a fiatalok körében biztos van egyfajta érdeklődés az államszocializmus iránt, ugye, mert az lenne, vagy annak a átalakulás története iránt, de hogy ennek mikor lesz nagy közönség, én attól félek, hogyha nem kap kellő reklámot, akár valami fajta politikai okok, vagy más, vagy piaci okok miatt, akkor én egy picit szkeptikus lennék abban. Mondjuk az persze nagyon jó, hogy mindenki, tehát pluralizmus van, tehát mindenki vezetheti a blogját, csak hát hányan olvassák. Tehát 30-40 év múlva ugye szokták mondani, hogy amikor a kommunikatív emlékezet kulturálissá vált, ugye ez a Asmani modell, akkor szoktak ezek forróvá válni. Ugye a hortikorszaknál pont itt tartunk, és ez is hozzájárul ahhoz sok más egyéb mellett, hogy mennyire erős a napi recepciója. Úgyhogy lehet, hogy 30-40 év múlva majd az államszocializmus. Én azt gondolom lezárásképpen, mert tényleg lassan visszaélünk a Klubrádió türelmével, hogy ha afelől közelítjük meg, hogy mondjuk a politikai fejlemények egész Európában, vagy az egész világon arra utalnak, hogy rendkívül sok feszültség, elégedetlenség keres magának valamilyen fajta kifejezést, akkor a szociográfia kritikai potenciáljára nyilvánvalóan van igény, a szociográfia nyelvét pedig vagy hatásos nyelvét pedig nyilván a szociográfusoknak kell, hála Istennek megtalálni, és nem mondjuk nekem, aki egyelőre nem érzem magamban azt a lehetőséget és tehetséget, hogy szociográfiát írjak, én megmaradok egyelőre a történetírásnál. De nagyon köszönöm, hogy itt voltatok, és azt hiszem, hogy a hallgatók is rengeteget megtudtak a szociográfiáról, mind a múltban, mind a jelenben. Köszönöm. És köszönjük. Nagyon szépen köszönjük.